Hát szépséges jó napot kívánok mindenkinek! Innen valószínűleg a csatorna történelmének a legjobb kamupiacos videójáról innen Pekingből. Itt van mögöttem a Pearl Market, vagyis magyarul az Igaz Gyöngy Market. Egy ilyen több emeletes, több szintes, óriási épületkomplexum, amiben mindenféle elektronikai kütyük, ruházat, és még ugye amivel a neve is sugallja, mit árultak itt először, ugye ilyen igaz gyöngyöket. Valószínűleg még azt is találni fogunk. Egyszerűen ezt szeretitek. Nagyon sokan ezeket a videókat szeretitek, ezért nem fogjuk kihagyni itt sem. Csomószor látom, hogy ilyen kulturális videókat, épületek minden ilyen 30 000 ember néz meg, de az ilyen kamupiacos videókat meg hihetetlen, de rengeteg embert érdekel. Ilyen 80 000, 100 000, 140 000-es megtekintések, alkudozgatunk, szükségünk is van egy pár dologra. Pont van még egy kis időnk, mielőtt elindulna a vonatunk távolra, nagyon-nagyon távolra, egy 14 órás út, szóval menjünk is be és nézzünk körbe. Hát akkor menjünk is be. Már egyébként önmagában egy nagyon faszakis kapu fogad minket, és ahogy már innen kívülről látom, igazából itt vannak lent szerintem az ilyen mindenféle kütyük ide lent. Ha olyan ki fog nyílni? Nem nyílik ki. Hát akkor ezen kell bemennünk. Ezen az ilyen összetapadós ajtón. Rengeteg turista van itt egyébként, ahogy látom. És mi fogad minket itt a legelején? Masszázs, nyakmasszírozók. Mondom, itt vannak lent a kütyük. Figyeljetek már, még ilyen csigolya masszírozó is van. Itt mozog is. Ez is nyakadat tudja masszírozni. Mondjuk. Nem tudom, ez milyen érzés lehet. De még ilyen bokatartó is van. Ezért már az meg ilyen hajmasszírozó. Nem mondom, lesz itt minden, lesznek itt ruhák, mindenféle cuccok, kínai ruhák is. Minden. Itt tényleg szerintem mindent meg fogunk tudni találni. Egészen a vázákig. Mennyibe kerül egy váza? Kb. 10 000 forint. Oké, nézzétek. Tényleg így masszírozza az embernek a hátát. Ajjajjaj, vannak teák is, mondjuk az nekünk most nem kell. Amilyen Shenzhenben is volt egyébként, itt is van mindenféle cucc, igazából telefonok, kis akciók, mini akciókamerák, de szerintem itt nem ezen van a hangsúly, csak egy a legalsó szint szerintem. AirPods, hát azzal megjártuk a legutóbb. Konzolok, minden, de ezek ilyen Airco-nak tűnnek alapvetően. Szerintem ezek itt eredeti cuccok. Valamint, hogy hát végül is nem tudom, mégis Kínában vagyunk, szóval hát ki tudja. Game Boy, iPhone. iPhone 17. Ni hao. How much is iPhone 17? 17 Pro Max 512 GB. 12,500. Veletek gyerekek, kiszámolom, hogy mennyi, mert ugye Sontisának is épp most vettünk. Szóval... 512 GB. Hát ez nagyon drága szerintem. How much was it in Thailand? It was 50,000. Yeah. 50,000. It's expensive here. In Thailand it's only... you know China Apple Store. China Apple Store. China Apple Store. This I see. Thank you. Az sok. Figyeljetek, Tájföldön 45 000 baht volt, vagy 49 000 baht, valami ilyesmi, hogyha telibe kihozod. Ami ilyen 500 körül, vagy 500 alatt van, ez meg ma majdnem 600 000 volt. Mi van, kocsi kulcsot is lehet venni? Mi már? Mercedes. Cigarette lighter. A cigarette lighter? Yes. Halljátok, ez gyújtó, de hogy tudsz ezzel gyújtani? Ja, így. Mondjuk ez tök jó. Tényleg ezek tök jók. BMW kulcsot kicsapod, aztán igazából, you know, baby, you can go on date with someone, with a good girl, and then I have a BMW, but then tényleg kicsapjátok az asztalra a randina a gyújtót,
közben csak egy mint hogy a BMW kulcsot, aztán közben csak egy közben csak egy öngyújtó. Hú, nézzetek már milyen szép. Szép kis órák, és nem is drágák, ami 10 000 forint az összes. Babe, do you like watch? Really? Do you want watch? I don't know. I think something like this because you have a lot of gold. Féljetek, hát szerintem I think this. Do you like this blue or do you like this? Esküszöm, ezt tetszik, és 10 000 forintért, hát ne szórakozzunk már. What do you think? Which one do you like? Actually, I think it's very beautiful. Yeah, or this. But which one do you like? Or this. Hát most féljetek, 10 000 forintot szerintem egy ilyen szép óra megér, most nem arra van szó, hogy Rolex vagy ilyesmi, de szerintem ezek nem is kamuk, hanem csak egyszerűen ilyen no-name márkák. De mondjuk ezt szerintem hogy nem néz ki rosszul. Úristen, mennyire vékony a karja ennek a lánynak. Maybe this? But which one do you like? I like. You like all? Yeah. Okay. How much is it? Can we do a little bit cheaper? Can you do this? Okay. 100. Hát akkor halljátok, igazából 4000 forint. Alipay, okay? Alipay? Hát figyeljetek, 4700 forintért szerintem nem rossz. Okay. Elég gyors volt, de hát figyeljetek, szerintem jól fog neki állni. Minden csak a Sontisának. Én magamnak esküszöm, én nem is szoktam igazából így, nem sok mindent veszek, de most itt lehet fogok majd valamit venni. Kicsit be kell neki venni, nézzétek csak. Beveszi a néni egy picikét. 4700 forintot szerintem megér. Legalább így egy kis kiegészítő. Hogy nézzük, hogy mik vannak még. iPhone-ok, iPhone-ocskák. Itt is. AirPods-ok, MacBook Pro. Mondjuk ár az nincs hozzájuk amúgy kirakva. De ezek, hát nekem eredetinek tűnnek amúgy, eredetinek tűnnek. Ni hao. MacBook Pro, how much? 1500. 1500. Yes. Only. Hát várjatok már, 1500. You mean this much? Yes. Mi? Ennyi? Ezt nem akarom elhinni. 70 000 forint. Mondjuk egy kicsit használt, azt látom. Hát nézzük már meg, várjatok, itt bekapcsolom. Hát nem tudom, hogy az eredeti-e amúgy, most őszintén szólva. 70 000-ért, hát nem tudom. Ezt átgondolom mindenféleképpen, hogy lehet valakinek kell, hát nem tudom. Ezt így körbe fogok kérdezni, mert még úgyis jövünk ide-vissza, akkor lehet, hogy meg tudom menni, de hát nem tudom. Valószínűleg ez kínai. De közben meg magyar a billentyűzete, szóval nem értem. 70 000 forintért. Hát ez még sokkal olcsóbb, mint amit a Shenzheniben láttunk. Jó, éppen beállítja a nénike az időt, hogy mennyi az idő. Nézzétek, amúgy férfi órákban mik vannak. Igazából ezek is max. Ilyen 10 000, de szerintem le lehetne alkudni belőle amúgy bőségesen. Hát, de nekem most nem kell. Mondom, majd ha egyszer veszek, akkor én majd lealkudom. Mármint, hogy majd egy eredetit akarok venni, de mondjuk az szépen néz ki, amit ott mutatok, az a kék. No. I don't buy. Only this. Akkor itt ezen az emeleten még mi van? Még vannak parfümök, férfi, női. Parfüm, thank you, no. Vannak még, hát, ezek ilyen semmik. Ezek egy kis robotmacsek. Megvárom, hogy Sontisát, hogy végezzen, hogy beállítsák neki. USB-k, ilyen töltők. 299, 399, ezek biztos, hogy eredetik.
ezek drágák, tehát ezek ilyen 20 000 forintok azok az adapterek. Biztos, hogy eredetik. De halljátok, ez milyen vicces már. Ni hao, ni hao. Ezt nézzétek, ez milyen vicces. Aki tud angolul, az tudja, hogy mi az, hogy BJ. Is it Beijing or blowjob? Beijing. Aki tudja, mi az, hogy blowjob, annak vicces. Hogy, ugye, hát igen, én is szeretem. Ki nem szereti igazából. I love BJ. De igazából úgy látom, hogy ide érdemes jönni, hogyha szuveníreket szeretnétek hazavinni. Akár sapkát, akár bármilyen szobrokat, vagy akár ilyen menő evőpálcikákat, pólókat, vagy ilyen szép kendőket, jó kis anyagú kendőket, szép ruhákat. It's okay. Nézzétek ezt a sapit. Ez ilyen kínai hagyományos sapkácskák. Nézzétek. Na egy ilyet mondjuk jó lenne. Ez meg télre. Ez egy jó ilyen szörmés, vörös csillagos. Na de gyerünk fel, nézzük meg, hogy mi van odafent. Fontosának már kezén az órácska. Elvileg egyébként legókat is árulnak, azt láttam videóban. De nem hiszem, hogy eredetiket. És vannak eredetik, meg vannak nem eredetik. Egyből már a táskák. 680 jenek. Az mondjuk már azért húzósabb, tehát az inkább ilyen 20 000 forint mondjuk egy ilyen női táska. Én nem is tudom, hogy ez milyen márka egyáltalán. Ez nagyon Gucci copy. Ez not even Gucci. Fú, de amúgy esküszöm, jó, vannak jól kinézők. Például így ez, I think this is something cute. It's not, this is want to be Michael Kors. It's 2000, more than 2000 baht. Akkor ezek olyan kamuk itt, amiket láttok, amik igazából még csak nem is kamuk, hanem csak nagyon hasonlít a mintázatuk. Ugye Louis-ra, meg ezekre, meg Michael Korsra. Okay. No fotó. Miért nem lehet egyébként fotó arról, ami egyébként nem is knock-off? Szóval itt van mondjuk a Lego Store. Akkor a Lego mániákusoknak egy kis Lego nézés. Aki kíváncsi arra, hogy milyen áron vannak. Hogyha nem mondanék be mindent, akkor hogyha nem látnátok, akkor 100 az kb. Olyan 4700 forint. Legyen 5000, mondjuk számoljatok 5000-rel. Szóval mondjuk ez olyan egy 20-as, kb. Egy 20-as. És akkor így igazából meg tudjátok nézni, hogy mi mennyibe kerül. Látom az ilyen Forma 1-esek, azok meg már inkább 7000, tehát az ilyen 50 000 forint mondjuk. Ezek a faszák, ezek 50 000 forintok. Van Star Wars-os lépegető is. Lehet külön csak figurákat venni? Ilyen... mennyiek ezek? Hát ilyen 4000, 5000, 10 000 forintokért lehet mindenféle kis figurákat is venni. It's so good, you can buy only the figures. Only the Lego figures. But it's, you know, these are very, very rare, I think. That's why it costs like 500, 1000 baht per one. Amúgy én szeretem nagyon a Legókat. Ezt nézzétek, milyen Lego figurák. Úristen, ezért gyerekkoromban ölni tudtam volna. Konkrétan van római légiós pajzsal, meg mindennel. Akkor ilyen teuton lovagok. Mindenféle ilyen kínai katonák. Wow. Nézzétek már. Van anyahajó is. Mondjuk ez már szerintem nem Lego, amúgy ezek nem Lego márkájúak. Hajó, tenger alatt járó. Nézzétek ezt a repülőt. Ezek de jók. És itt van Chewbacca Lego. Úristenem, ez is majdnem egy 50 000 forint, egy ilyen Chewbacca Lego. Jurassic World-ös, Minecraftos, Lord of the Rings, Rivendell, ugye ez a Tündeország, vagy mi. De egyébként van Eiffel torony. Hát ez nagyon drága, ez 250 000 forint ez a Eiffel tornyos. És nem nagyon látjátok. Titanicos is van, úristenem, 200 000 forint. De ez nem, ez se ja de Lego márka, hülye vagyok, ott van az a szélén.
Mondjuk azt hiszem nekem ez megvolt. Ha nem csal emlékezetem, nekem ez a Harry Potteres megvolt, amikor gyerek voltam. Meg rengeteg Ninjago, meg City. Itt van az egész Roxford. Itt is vannak még ezek kisebbek, ezek ilyen olcsók, 5-10 ezer forint körül, 15. Mindenféle Harry Potter. Meg hát igazából szerintem a legjobb legók mindig a Star Wars-osak voltak, szóval abból is van itt bőven. You know, babe, when I was kid, I had a lot of Lego and Playmobil. I really like to play with them. You know, a lot of people collect these and wait years, and it go up 2-3 times price. Nem tudom, tudtátok gyerekek, hogy a Lego nagyon jó befektetés ilyen? No, it's just in one big box, all mix. Cannot sell. You know, you have to keep it like in the box. Egy nagyon sok Lego rengeteget ér. Azt hiszem, hát amilyen Legóim voltak, akkor amikor gyerek voltam, tehát ilyen 15 évvel ezelőtt ilyen 40-50 ezer forintos Legók. Nézegettem párat, amikor megtudtam, hogy ezek így többet érnek. Ugyanazok a szettek ilyen, mennyiket értek? Hát ilyen 150 ezer forint körül, a 40-50 ezeres. And babe, downstairs I've seen a MacBook Pro. MacBook Pro for 7,000 baht. It's real or second hand? It was second hand, but it seemed real. Yes. Amúgy, hogyha, hát nem tudom. Nem tudom, hogy kéne esetleg vennem egyet, vagy itt be lehetne esetleg nekik adni az én telómat, és én meg kicserélném egy valamire, de ezért itt vannak. Ezek mind használtak, kiírják, hogy milyen a battery, milyen a capacity, hány gigás, vannak ilyen 88-as battery, 93-as, vannak 100-asok, minden. This color? My phone? Or this color? I don't know which. Which color? I don't know. I think it's this. Oh, this. This. It's not black. Your phone. Not black? Not black. Then this. Nem is tudom, gyerekek, milyen a telóm. Your phone doesn't know which color you are. I don't know. És igen, akkor itt érkeztünk meg az igaz gyöngy részlegre. Nézzétek, milyen faszak is igaz gyöngyök vannak. De ezek például, mit tudom én, ez már ilyen 50 ezer, 60 ezer forint. De nagyon gyönyörűek, nézzétek meg. Azért lehet ilyet kellett volna vennem Sontisának amúgy inkább. 4800, úristen, 250 ezer forint. 25,000 baht? Do you like these pearls? No, I don't like. Why? Is the rich people, the old rich, old money. But I don't like. Tehát gyerekek, ilyet az ilyen old money, az ilyen régről vagyonos emberek hordanak ilyeneket. Nem a új gazdagok, meg ilyesmi. Hát ez ilyen ékszer részleg. Amúgy vannak szép dolgok, de na ez az emelet, ez már valami kemény emelet. Nézzétek, milyen berendezés. De nem tudjuk, hogy hol vannak itt a ruhák, nem látjuk. Várjátok, már itt ki is lehet egyébként menni. Lehet, hogy át kell mennünk gyorsan, át kell tekerjünk egy másik helyre. Silk Streetre. Ha nem lesznek itt ruhák, akkor át kell egyszerre mennünk a Silk Streetre. Az még egy másik enkamus. Mi? Amíg bent voltunk itt, addig így full beborult az ég. Nézzük, most a legtetején vagyunk egyébként az épületnek. És itt meg már ilyen fullos bárok vannak, éttermek, kávézó. Nézzétek például így ezt. Akár ide is be lehet ülni egy nagyobb társasággal, és akkor itt lehet itt lehet így elmélkedni. És egyébként nézzétek az előző videóban, ahol voltunk, ugye ott van, nem tudom, látjátok-e, ott van a mennyek temploma, a Temple of Heaven. Innen úgy faszak is kilátás nyílik rá. It's very good, from here you can see the Temple of Heaven. De megmondom őszintén, ez nem pont olyan, mint amilyennek elkezdeni. Talán itt vannak ruhák. Normálisan. Ezek inkább itt mezek. Nézzük, milyenek a cipellők. Yeezik. Hello sir, ni hao. Yeezy, how much Yeezy?
Amúgy ide lenne meg rengeteg kaja, itt lenne a pekingi kacsa. Hú, lehet, hogy itt megkóstolhatnánk akkor a pekingi kacsát viszont. Oh, babe. Let's try the Peking duck. Let's try. You didn't eat yet. Oh, is it good for you? Is it okay? Okay, two. Two. How much is it? 38? 42. 32. Yeah. Okay, two. Two. Okay. Ezek itt mindenféle. Two water. Water good? Mert amúgy eszünk akkor legalább itt ilyen peking kacsát, aztán majd befejezzük ezt a videót Shanghaiba. Ott is vannak ilyen konpiacok. Igazából hát nem túl sok minden volt itt. Nem túl sok minden. Valószínűleg az lett a probléma, hogy amiket láttam videókat, azok ilyen 6-7 évvel ezelőttiek, és akkor tényleg jó volt. Azok akkor még tényleg jó piac volt itt, és valószínűleg beszüntették itt ezen a helyen. Viszont ez így is voltak. Ja. Itt is így is voltak azért szerintem jó dolgok, jó cuccok. Majd akkor ott befejezzük. Ezt nézzétek meg, ez valami 3000-3500 forint volt ez a 2 adag, nézzétek meg, levest is adtak vízzel együtt. Jó kis peking kacsa, de nem olyan kis adag. Mondjuk, hogy néz ki, az majd, meg hogy milyen lesz, az majd igazából elválik. Elég csontosnak tűnik most még így egyelőre, meg ugye itt van ez a teában áztatott tojás is. Nem néz ki rosszul. Nem tudom mi, ez valami sonkaszerűségnek tűnik elsőre. Egyébként tudom, hogy van itt egy másik market, lehet oda kellett volna mennünk alapból, csak azt hittem ez is jó lesz, és ez volt hozzánk közelebb. Viszont így a vonatunk indulása miatt már nincs egyszerűen időnk elmenni a Silk Street Marketre. Mindegy, majd lehet visszafele valahogy megpróbálunk. De ez nagyon csontos ez a húsi. Mindegy, nézzük ezt a... Nem rossz ez a kacsa. Nyilván van neki egy ilyen kacsás utóíze, csak nagyon csontos. Nagyon-nagyon-nagyon-nagyon csontos. És nekem ez nem tetszett amúgy Hongkongban is. Most odaadnak egy ilyet, és akkor ez tele van csonttal, hát ember... Nem értem egyébként, hogy miért nem lehet olyat adni, ami nem csontos. De azért egy dolog vicces, hogy nézzetek csak körül. Itt van a legtöbb külföldi fehér ember Pekingben, amit eddig láttam. Több fehér ember van itt, csak itt van, vagy... Itt csak fehér ember van. Elkezdés annak is, hogy úristen, mennyi falánk van így itt. Itt ennél a piacnál több a turista, a fehér turista, mint bárhol, ahol eddig voltunk. Babe, there is more white, there's no more falang here at the fake market than at any of the buildings. Yes. Ahogy ígértem, visszatértünk, és most már egy shanghai ilyen bazárban vagyunk, ami amúgy a föld alatt található, és amit kicsit most felmértük a terepet, és amúgy iszonyatosan jó cuccok vannak. Tehát nézzétek meg, pontosan mondjuk ilyen Yankee sapkától, BM sapka, Converse sapka, mindenen elkezdve. Hello, mi? Okay. Nem lehet nyilván. Nézzétek ilyen Helly Hansen táskák, Thule, Patagonia, meg minden. Tényleg elég jó cuccokat láttam, elég jó cuccokat találtam. Ezek ilyen Supreme. Ezeket annyira, nem tudom, ezekre a Supreme-ekkel nem vagyok annyira, de... mondjuk ott találtam egy rohadt jó pólót, ez az Amirit. Ni hao. Ezt nézzétek meg, ezt az Amiri pólót. Te jó Isten. Nem tudom, ez férfi vagy női? Babe, do you think it's man or woman? Or unisex? Unisex. Oh. Ezek azért szerintem elég fullosan néznek ki. Mondom, Amiri. Vagy ugye egy Casablanca. Sorry. Here they have a lot of very good stuff. Nézzétek fel ezt. Ezek már tuti. Ezben van egy magyar zászló. Miért van benne magyar zászló? Look, why it have a Hungarian flag?
Piros, fehér, zöld, ez a magyar föld. Most arra nekem, hogy ezek amúgy milyen ruhák? Mármint, hogy ezek esküszöm, hogy nem is tűnnek amúgy kamuknak. Moncler kabátok. Excuse me, what's the price of a t-shirt like this? Take a look. Which brand do you like? Let's say Casablanca. Casablanca? Yeah. For you? Yeah. You take a look. Which style you like? Oh, how much? How many you want, friend? I want one. Just one? Yeah, what is the price for one? Or are these fake or are these original? Orange. Are you sure? No sure. No, sure. This one? I give other people this price, friend. I give you this one. So, 590. How much is that? In dollar, in euro. Yeah, 50 euro. Around more than 50 euro. It's a little bit too much. Ah, okay. How much you want, friend? You tell me how much you want. I mean, for fake, Yeah, you tell me. it's okay. It's okay. Friend, this one okay. 300. We go down very fast. What about? This is very low the price. 300 in euro? No, I know. So any T-shirt, or only this T-shirt is this Only price? this t-shirt I give you this price, friend. Oh, okay. You said that you like this brand, so I give No. I just wanted to ask, like, for example, this how much, or this how much, because I don't see price. What the fuck? Amúgy gyerekek eléggé le lehet alkudni itt az árakat, csak most azt nem érti meg, hogy most nem csak azt láttam ott. Most ha vennék is egy pólót, akkor valahogy gyorsabban, mármint, hogy azért akkor átnézegetném őket. Very aggressive. It's not, actually it's not too expensive. I mean, the first price was very expensive for 600, but then very quickly like half. She said 3. Tehát nagyon gyorsan lementek az árak így a felére, de azért most nem tudom, hogy 10-es, azt hiszem nem volt jó az a póló, csak meg akartam kérdezni egyáltalán mennyi. Szóval ilyen szerintem, mondjuk az 15 000 forint. Az még csak nem is 10, hanem az a 300 az mindig olyan 14-15 000 forint. Azért az mindig szerintem elég sok egyébként polért. But the 300 was 1,400 baht. It's not cheap. Ezeket nézzétek. Kis off-white-ok. You know, amúgy ezek azt hiszem Tájföldön ezek ilyen 300-ak. Ezek 300-ak Tájföldön. This is 300 in Thailand. 300 baht. Ni hao. Úgy nézzétek, ilyen Casablancás, Tüsszi, Forte dei Marmi. Mondjuk egyébként a minőségük ezeknek amúgy baromi jó, tehát tényleg nagyon jó. No Kamala? This no? Okay. Mondjuk ezt nézzétek, ez mondjuk rohadt jól néz ki. What about this? What do you think? You don't like? And this? Gyerekek, ez szerintem ez rohadt jó. Ez nagyon tetszik. Excuse me, how much is this? How much is this? 350. 350? I can give you max price 100. 300. No 100. Okay. 100 nem adja oda. My best price 100, I give you. 100? Okay, but I need XL. Ezzelből kell nekünk egy nagyobb, de ez nekem rohadtul tetszik. XL. Egy kis XL-est bedurrantunk. I think this looks good, right? Hát halljátok, hogy van itt azért vannak itt még elég jók. Mondjuk ez. Hát azért mennyivel jobb minőségűek, mint Bangladesben. 5000 forint, jó, hát amúgy Tájföldön kicsit, hát azok se rosszak, de ennek nagyon jó lenne tényleg. XL, oké. Alipay.
Oh, yes, please. Yes, please. Hát azért alakítok az easy volt, harmadára. Szerintem még a 100 is egyébként sok érte. Következőnél valami, ha veszünk valamit, akkor kicsit alá megyünk még. A little, yes. Hát amúgy remélem XL-est adott. Ja, XL-est adott. Jó van, hát. Wait. Na, figyeljetek. 4700 forint ez a póló. Thank you. Nem kell nekünk tárcsésze, el se tudjuk vinni. Vannak focis cuccok, Jordan, Brian, Haaland, Ödegaard, és nem is olyan szarok. Bangladesh nagyon olcsó volt, de nagyon szar is. Ezek meg fullos anyagban vannak. Which football player? Now I don't watch football, but when I was smaller, I liked Barcelona. But now I'm not a fan. Nem tudom, milyen tatyók vannak. Van itt valami? MTK, hát Michael Kors helyett inkább ilyen MTK-s van, meg National Geographic-os, meg Tulés. Meg egy csomó ilyen selyemkendő. Egyébként ezeknek nagyon-nagyon jó anyaga van. No kamera, hát most... Mi a sejmet nem vehetem fel, vagy mi van? Nem igazán értem. Most mondjuk itt van bent egy csávó, de ennek a néninek vannak még nagyon jó cuccai. Mondjuk ez a Casablanca, ez már kicsit jobb, de miért a hátulján van rajta ez? Az egy dolog nem tetszik. Az Amiri, Off-White, Stitchy, Antisocial. Ez hogy mind jó. Hát mindegy, akkor átmenjünk egy másikon. Most itt van ez a csávó. Here's this guy now. I cannot go inside. Ni hao. Hello. Ni hao. Oh yeah, t-shirt. Porsche. It's a new style, Casablanca. Yeah. I like it. Right, ez elég menő. What do you think? White or blue? De jó anyaga van, tényleg itt az összesnek. That's what I'm asking. Which one do you think? De hát nagyon jók vannak. But you have lots of black t-shirts. Yeah, I have a lot of black. De nagyon jók ezek a Casablancások, nagyon jó mintájuk van. Which one? Do you think this blue? This one's nice. Yeah, this one I like, or maybe this one. Which one? I'll show you size. XL, size XL. Which one? This one? Black one? White. White The white one, yeah, the white one. And XL. XL. Yeah. And the blue one, the blue one also nice. This is a new color. Yeah, but I like the material more in this. And the black? No, I'm trying to look at this. It's Balenciaga. Oh. It's a new style. New style Mm. from Balenciaga. Those are black. It's new. Oh, I see. Very beautiful. Check out the black. And how much you sell? How many pieces you want? Maybe Let's say if around three. 3. Let's say if 3. Which three? These three. Let's say these 2 and this, but it's just like around how much? You have to make sure which three you want because the price is different. The Okay, price then is- I will try to choose. Yes. So Okay. Majd úgy változik gyerekek az ár, ahogy... this one is very popular. This one very popular. Yes, this one is very popular. Babe, do you like this? Or you told me this you don't like? I like if you like. Nice. I like if you like. Mit mondtak gyerekek erről? Mit mondtak? Really, trust me. Check out this one. I trust you. Oh, you like Amaria? Amaria. Amiri. Amaria. No. Ami? Oh. I think only this. Oh, the other ones now I don't really like. This one's nice. I already have. You- One. It's black off white. How much? Can I see the quality? You can see. So it's 50. 50. 50 yuan.
megpróbáljuk becsapdázni, vagy annyira le lett alkodva. I think it's very nice, pretty nice. This material very hard. It's not a cotton. I It's like. more softer. All right. It's very hard. All right. I like. So, how much is your best price? Because I am not paying 600, 300. This I give you 350. What? 350. I buy it for 50. That's a different quantity. I show you already. This material is cheaper. So, what's your best price for this? How much is it? 50. No. I give same 50. $50. No. What? So 350? Okay, I give you 300. No. Hát akkor a gyerekek nagyon drága volt. Okay, thank you. How much you pay for? 50, I pay 50. No more. Jó, hát akkor ennyi. Nem veszünk olyan drágán. Jó, egyébként jó, nyilván azért az 50 szerintem egy kicsit alacsony, de itt is milyen faszák vannak. Oh, babe, what do you think about this? I like this. I like this. Oh, okay. I know you feel a little bit bad about this, but in China they do this, you know? They try to sell you very expensive, but if they sell for 80, you know? Durva, ezt képzeljétek el, hogy végül 80-ért tudtam elhozni ezt az antisocialt. Ugye ezt az antisocialt. Egy picit, talán kicsit, it's not small, it was not small. No? Hát szerintem ez rohadt jól néz ki. Ez ugye van egy csomó ilyen pólóm, de ez nagyon brut. És ezt így 3500 forintért. És hát mennyire akart először adni? Jó, ami már abból úgy kezdett, hogy csak 100 yuan, szóval ilyen 4007-ről leadottam 3005-re kb. De az is valami. Ami mondjuk kéne nekem, az szemüveg. Babe, do you remember we talk about we need sunglass? Hát nem tudom, hogy mennyikért vannak meg, hogy milyenek. Do you like any of them? No? Actually yes, they are not good now. Hát így nincsenek jók. Tájföldön amúgy szoktak lenni jók. De mondtam a nőnek, hogy így, most ne szórakozzon, mondom, 5000 forintért akarja adni, mondom, holnap hazamegyek Tájföldre, és baby, it's girl store. Do you want to take a look? But they have a lot of good things. Mindegy, nem akar bemenni. De mondom, hogy ne szórakozzon, hogy most holnap biztos megyek Tájföldre, és hasonló tudok venni 3000 forintért, nem 5000-ért. Most vagy odaadjak 3005 körül, vagy akkor nem kell. De mondjuk ilyet még nem láttam Tájföldön. De itt aztán minden van, basszus, és ez egy metróállomásnak az alja. Csak itt most össze-vissza bolyongunk, és azt se tudjuk, hogy... De nézzétek meg, igazából vannak, de ezek is olyanok, hogy olyan kamuk, amik ráadásul még csak nem is kamuk. It is very bad. Olyan kamuk, amiknek nincs is igazából márkája. A legtöbbnek. Anyhow. No video, my friend. Nézzétek, itt van ilyen, hogy... Do you think baby it's ha? Or what? I don't know. Patagóniák. Helly Hansen, nézzétek, van ilyen Big Mac-es pulcsi is. Essentials, az valami nagy. De gyerekek, azért az első boltból jól lejutottunk az első Casablancás, először 30 000 forintot mondtak, ami kiszámoltam, tehát 600 yuan, 30 000 forint, és végül én még 80-akért vettem még amúgy olyanokat, amik még jobban is tetszik ráadásul. Nihao. Hol ezek ilyen Obama, China, Stussy, van valamilyen pulcsik is. No camera? Okay, no camera. I love Shanghai. And how much? How much Casablanca? It's 350. 350. Your size? Which color? Black. You want two colors? No, I just ask. I'm sorry. Szeretem megkérdezni, csak akkor egyből azt hiszik, hogy venni is akarok valamit.
A 350, hát valószínűleg abból is lehet egyébként még bőven levinni. 350, akkor az ilyen 16 000, 15 000. De abból még szerintem bőségesen lehet levinni, szerintem még akár a felére, minimum a felére. Vannak minden játékok is egyébként. Társas játékok, bontatlanok talán, Cluedo, ilyesmik, Monopoly. Have you ever played Monopoly? Yeah. Don't know how to play Monopoly? Did you have any games like this when you were children? No. You didn't have any game? I don't have. You didn't have games? Yes. Oh, baby. Aj, de ezek is olyanok, hogy... Látjátok, hogy olyan, mintha... No, I mean, look at this. It looks like Nike, but it's not. Hát nem tudom, elég furik ezek a cipők. Mindegyik úgy néz ki, mintha egy ilyen nagy márka lenne, de közben nem az. De közben meg igazából pontosan ennyit érnek egyébként ezek a márkák. Hogy igazából, hogy melyik gyárba mit nyomnak rá igazából, hogy kb. Tényleg pont ennyit ér. A gyerekek viszont nagyjából bejártunk, nagyjából amit tetszett, azt megvettük. Szóval szerintem igazából ennyi lenne ez a videó. Ez ilyen ketté lett szedve, két helyet is igazából megnéztünk. Voltak, vagy vártok, még itt is vannak jó cuccok, várjátok még, ezt is megnézzük. What about, ezt nézzétek gyerekek. Ó, mondjuk ezek szerintem eredetiek, hát ez 12 000, 10 000 ilyenek. I think they are original. Because it's 10,000 yen. Yuan, bocsánat, yuan. Nem yen. Ja, itt szerintem inkább már Erkó-boltok vannak. De gyerekek, most tényleg itt elköszönünk, és aztán találkozunk a következő videóban. Sziasztok!